Raktárakban és ipari csarnokokban emberek és gépek dolgoznak nap mint nap egymás mellett. Egy figyelmetlenség súlyos balesethez is vezethet, a jó láthatóság pedig életet is menthet. Ezt a gépet egy Safe 360 Pro csomaggal szereltük fel, ami azt jelenti, hogy minden oldalára munkavédelmi lámpákat szereltünk, azaz van az elején, hátulján és a gép bal-jobb oldalán is ilyen lámpa. A balesetveszély egyik forrása, hogy rakodáskor túl közel megyünk a targoncához. A gép hátuljára felszerelt vörös körív és az oldalára szerelt vörös zóna munkavédelmi lámpák erre figyelmeztetnek. Egy ilyen 2 tonna teherbírású elektromos gép önsúlya is már valamivel több mint 3 tonna. A géppel gyorsan lehet irányt váltani, kormányozni, dinamikusan meg lehet indulni, és hogyha a hátsó kerekeket úgy kormányozzuk, akkor a gép hátulja oldalra is el tud indulni. Ezzel veszélyezteti az ott álló gyalogos lábfejét, bokáját. A kék és piros munkavédelmi lámpák a targoncát láthatóvá teszik akkor is, amikor azt mondjuk még egy állvány kitakarja, de közeledik felénk a gép. Különösen fontos a hátrafelé világító munkavédelmi lámpa, mert a kezelő legrosszabbul hátrafelé lát. Ezt a gépet hátrafelé egy kék, előrefelé pedig egy piros munkavédelmi lámpával szereltük fel. Szerintem ajánlott állandó feszültséget adni ezeknek a lámpáknak, hiszen hogyha távolodnak, akkor abból következtethetünk arra is, hogy a targonca is távolodik tőlünk. De be lehet kötni úgy is egy hátrameneti lámpát, hogy csak akkor világítson, amikor hátramenetbe kapcsoljuk a gépet. A gépre szerelt összes lámpa 12-től 48 voltig használható, és ez lehetővé teszi, hogy szinte minden ellensúlyos gépre felszereljük ezeket, gázos, dízel és elektromos gépekre egyaránt, hiszen a 80 voltos elektromos gépek is rendszerint inverterrel vannak ellátva, így a kisebb feszültségű hálózatról működtetik a lámpákat. A lámpákat jól látni csak beltéren lehet. Derült, de még felhős ég mellett is kültéren nem jól láthatóak, ezért csak csarnokokba ajánljuk a használatukat. Egy hátrameneti kék fény alkalmazása egyszerű, hiszen általában van a targoncán olyan fogyasztó, mint mondjuk egy hátulra szerelt sárga villogó, vagy egy csipogó, aminek az áramkörébe be tudjuk építeni, de amikor már több lámpáról van szó, akkor figyelembe kell vennünk azt is, hogy például ezen a targoncán ezeknek a fogyasztóknak a teljesítménye 100 watt, ami azt jelenti, hogy 12 volt mellett már egy 15 amperes biztosítékot kell használni, és ennek megfelelően kell az áramkört is kiépíteni. Ha érdekelnek ezek a lámpák, akkor nézd meg őket külön-külön, vagy egyben, mint Safe 360 Pro készlet webáruházunkban.